Sziasztok! A lelkitársakat nézzük meg, hogy mi újság a lelkitársaknál, mit lehet róluk tudni, hogy vannak ők, mit csinálnak. Az én értelmezésemben a lelkitársak nem csak férfi és nő lehet, hanem azonos neműek is lehetnek, és nem csak párkapcsolat, hanem bármilyen kapcsolódás lehet, hiszen ők azért találkoznak, hogy támogassák egymást, és nem feltétlenül úgy értelmezendő a támogatás, ahogyan azt mi gondoljuk, mert az égi világ útjai, a teremtő útjai, azok egészen más léptékűek, mint a mi életünk, a mi gondolkodásunk, úgyhogy az pedig a lelkitársi szövetség az ott kötődött. Na, megnézzük akkor, hogy mi újság ebben a kapcsolatban, lássuk, hogy mit tudhatunk meg erről a lelkitársi kapcsolatról, mit tudhatunk meg róla. Mi a helyzet ebben a kapcsolatban? Hogy vannak ők? Itt a körülmények akadályozzák őket az őszinte tiszta kommunikációban, viszont érzik ezt az elköteleződést, érzik ezt a köteléket egymás iránt, hogy van valami közöttük, van valamilyen kapcsolat, ami miatt ők egymás társaságát keresik. Ha megnézzük itt az ellenséget, hogy mi ez itt. Mert jól érzik magukat egymás társaságában, egyes esetekben a vágyaik is megvannak, már jó ideje, vágynak is egymásra, vágynak egymás társaságára, és emiatt van az, hogy ők továbbra is ezt az erős köteléket érzik, de mint mondom, lehetséges, hogy akadályoztatva van a kommunikáció, vagy amikor beszélnek, akkor nem tudják úgy kifejezni a gondolataikat, a belsőjükben lévő érzéseket, ahogy azt szeretnék, és ez mindkettejüket kicsit visszafogja, kicsit frusztrálja. Na, megnézzük még itt a szomorúságot, hogy mi az, amit nem tudnak elmondani. Lehet, hogy olyan nehézségek vannak itt ebben a lélektársi kapcsolódásban, hogy más a nézőpontjuk a házassággal, a párkapcsolattal összefüggésben. Egyikőjük akár, vagy mindkettejük esetleg lehet, hogy házasságban él, vagy hát párkapcsolatban van, és ott a vállással kapcsolatosan, ha már korábban szóba került, akkor pontosan emiatt van az, hogy kerülik a beszélgetéseket, mert így nem akarnak konfrontálódni, pedig nagyon fontos lenne itt az újkor hajnalán az, hogy megtanuljunk azt, hogy őszintén beszéljünk, és ne ezt a látványpékség világot folytassuk tovább. Ez szörnyű, hogy ezt kényszerítették ránk éveken keresztül, hogy ezt hogy nehogy megbántsuk a másikat, én nem bántok meg senkit sem azzal, hogyha megmondom a gondolatomat. Ha a másik nem tudja elfogadni, hogy én mit gondolok, akkor neki van magán dolgozni való. És különösen, ha ezt én tisztelettudóan fejezem ki magamat, és így mondom el a gondolatomat, akkor az lenne a cél, hogy ezt így megtanuljuk. És a másiknak a sértegetése az semmiképp sem jó, és lehet, hogy itt azért beszélek erről, mert itt azt érzem, hogy azért is szűnik el a kommunikáció, mert hogy itt akár olyan is volt korábban, hogy bántóan mondta
egyik a másiknak, akár sértegetően is, akár rosszat szólóan is, és itt ezért is nem beszélnek róla. Például, hogyha most mondok egy példát, hogy hármas kapcsolatban ról van szó mondjuk, és akkor a harmadik személy szapulja az együtt élő társat. Akár mennyire is gondolja ugyanazt mondjuk a középső személy, de hogyha szapulják a társát, akkor ő beáll oda, mert ott az a társa. És ezt nagyon jó lenne megérteni ilyenkor, hogy ő reflexzerűen tudja, hogy oda tartozik. És az nagyon-nagyon hosszú idő, amíg az emberben kialakul az, hogy egy kapcsolatot úgy hagyok ott, hogy már nem azt védem. Főleg, ha gyerekek is vannak, akkor pedig legtöbbször védjük a gyermekünknek a szülőjét, a másik szülőjét. Ez ilyen reflexzerű dolog. Ezért fontos, hogy aki kívülről jön, ezt értse, megértse, hogy ezért nem célszerű bántani a másikat, hanem csak így, hogy én azt látom, vagy én nekem ilyen szituációról ez a véleményem, és nem kell, hogy a másik elfogadja, csak el kell mondani azt. Tehát, hogyha nem tudja elfogadni, ez is egyfajta reakció, és ez jó lenne, hogyha ilyenfajta kommunikációt is elkezdenénk megtanulni, vagy meghonosodni, inkább így mondom, és nem az, hogy agyon hallgatjuk, mint ahogy itt is volt, hogy agyon hallgatjuk, mert én nem akarok veszekedni. Hát ne is veszekedjünk. Na de megnézzük, hogy egyébként mit gondolnak egymásról itt a lelkitársak. Kettőt kérnek szépen, hogyan gondol a férfi, van jelzett személy, a női lélektársa. Milyen gondolata van a nőnek a férfiről? Láthatóan a férfi részéről ő még mindig ott tart, hogy ez a kapcsolat kettejük között, ez egy nagyon újszerű és egy nagyon friss kapcsolódás volt, amikor ők találkoztak, nagyon megindító is az ő életében, tehát megváltoztató, és újat indító kapcsolódás volt, és akkor a pozitív értelemben mindenképpen, ha megnézzük akkor, hogy mi az itt az ajándék, és a gyermek. És azt mutatják, hogy viszont elbizonytalanodott. Hiába volt ez a múltban nagyon-nagyon szép, az anyagiak miatt, az anyagi, inkább akkor így mondom, hogy a fizikai világnak a körülményei miatt, itt ő nem látja már úgy, ahogyan akkor látta, belegondolt az életébe, belegondolt a dolgokba. Például az is, amit az előbb mondtam, hogy ott éreztem, hogy esetleg a másik fél, tehát a női oldal úgy fejezte ki magát, ami eljutott tudatáig a férfi lélektársnak, és emiatt aztán visszazárt, és nagyon sokat gondolkodik, és el is bizonytalanodott a tekintetben, hogy ő az érzéseket hogyan tudja hátrahagyni, hátra akarja egyáltalán hagyni, illetve mi történik akkor, hogyha ő ilyen nagy változtatást akar véghez vinni, amiről esetleg beszéltek, és ez megijesztette őt, és emiatt van szüksége arra, hogy egy kis időt kér mondjuk, hogy ezt végig gondolja, hogy ezt ő megrágja magában. És a női lélektárs részéről is itt van ez a gondolat,
És lehet, hogy már ugye a férfi azt el is mondta, hogy ő meg szeretné gondolni, vagy át szeretné gondolni mindazt, amiről beszéltek, és a nő ezt meg úgy értékeli, hogy mit gondolkodik már ennyit rajta, hát ilyen tök egyszerű a helyzet, mit kell ezen ennyit gondolkodni, de kell. Mert hogy ez nem csak gondolkodásról van szó, itt ahhoz például, hogy valaki egy kapcsolatot megszüntessen, és egy másikat kezdjen, például, vagy egy teljesen mindegy milyen jellegű fizikai cselekvést kell megtenni, ilyen jelentőségűt, amit itt látunk, az belső átalakulást is követel, és aki ezt így nem érzi, akkor ő neki még nagyon sok dolgozni valója van magán. A legapróbb belső átalakulás is iszonyú fájdalommal és energiával jár. És ezért aki csak így simán így gondolja, hogy mit kell ezen gondolkodni, ő biztos, hogy nem végzett még magánönmunkát, mert akkor tudná, hogy ez nagyon nehéz bármit is megtenni. Na megnézzük itt a gondolatot. És a betegséget is. Igen, ezek arról beszélnek, hogy túl sokat gondolkodik, meg túlságosan kötődik ahhoz a helyzethez, amiben van, ahhoz a gondolat, a hitrendszeréhez, és miért kell ahhoz annyira kötődni, hát nem látja, hogy az hogyan van, nem látja, hogy az valójában milyen is. Hát nem látja. Hát pont erről van szó, ha látná, akkor nem maradna benne. És ezt mondom, hogy ahhoz, hogy ő a legkisebb dolgot is megváltoztassa, neki az egész életet meg kell változtatni. És már sokszor mondtam azt a példát, de most is elmondom, hogyha például valaki az egész életét egy pincében éli le, és sosem lát napot, és képzeljétek el, hogy van ilyen, létezik ilyen a világban, és amikor egyszer úgy hozza az élet, hogy ő kimehet a napfényre, akkor ő már még mielőtt kilépne a házból, már előtte megáll, mert olyan nagy a fényesség, hogy ő nem tud ezzel mit csinálni. Nem, hogy kimegy és örül, nem. Megáll, mielőtt kilépne, és visszafordul, és visszamegy a pincébe, mert ő azt szokta meg. És hozzá kell szoknia a gondolathoz, hogy ő kimegy abba a világba, amit nem ismer. És ha így ezt a példát, ezt is, erről sok filmet is lehet nézni, leginkább a korai, tehát a 90-es évekbeli filmekben vannak ilyen jellegű dolgok, de ezt így azok jól szemléltetik, hogy hogyan tudunk, vagy nem tudunk pontosabban alkalmazkodni az új körülményekhez, és neki ilyen jellegű nagy átalakuláson kell átmenni. Úgyhogy itt ez lenne a jó, hogyha itt a gondolatban is a női lélektárs, mindegy, hogy most ki kicsoda, hogy ki a férfi, ki a nő, most én nem arra gondolok, hogy te vagy a nő, meg ő a férfi, hanem ez fordítva is lehet. A lényeg az, hogy itt a nőivel jelzett személynek ezt nagyon fontos lenne átgondolni, hogy nem olyan egyszerű megváltoztatni a legkisebb dolgot sem. Ha ez egyszerű lenne, akkor senki nem lenne beteg. Mert a betegség az arról szól, hogy nem vagyunk hajlandók ezt a változást megcsinálni. Minden betegség erről szól, mert így jelez az egónk, az általán nagybetűs intelligenciának jelzett bennünket életben tartó és működtető isteni szervünk, és a betegséggel jelzi, hogy baj van, csinálni kellene valamit, és nem csináljuk. Na de erről például az elengedés videókban sokat beszélek, hogy ez hogyan működik, illetve hogy működtet bennünket. Most pedig megnézzük akkor,
hogy mit éreznek egymás iránt, milyen érzéseik vannak. Kettőt kérnek szépen. Először a férfi lélektárs mit érez a nő iránt, és a nő mit érez a férfi iránt. Hát láthatóan a férfi mindenképpen vesztesnek érzi magát a döntések miatt, és mindenféle döntés. Tehát az a döntés, ahogyan ő eddig élt, az a döntés, amit ő most a női lélektársal kapcsolatosan megél, vagy döntött, ez a bármelyik ujjamat harapom, mindegyik fáj, tehát, hogy ő nem tud olyat dönteni, hogy az neki ne ér, vagy őt ne érni veszteségként. Na nézzük akkor, mit tudhatunk meg erről. És az elköteleződés. Itt megint csak az mutatkozik, hogy valamelyik őjük elkötelezett kapcsolatban él, és ott anyagi problémák miatt lehetetlen például a vállás, és emiatt muszáj azt az elköteleződést fenntartani, ugyanakkor pedig ott van, amikor ő magában van, magába tud nézni, akkor ott van benne az a mérhetetlen vágy, amit ami miatt, mint mondtam, ami miatt megint csak veszteségnek éli meg az életét. A női lélektárs pedig kitartóan vár arra, hogy valami megújulás jöjjön az életébe. Na nézzük a hűséget. És a gyermeket is. Itt én azt gondolom, hogy itt a női lélektársa azt remélte, vagy azt reméli az érzéseiben, hogy akkor a férfi lélektárs az érzései megmaradnak, erősödnek, de azért ott van benne a félelem, hogy mi van, hogyha meggondolja magát, és mi van akkor, hogyha az új kezdetet, az újrakezdést, azt mondjuk egy meglévő társ, vagy egy meglévő domináns személy az életében, az megakadályozza, tehát itt a félelem, itt a féltékenység jelenik meg leginkább érzelemként, és nem a tiszta szeretet jelenik meg. Tehát, hogy itt az agynak, vagy ennek az egónak, amiről az előbb beszéltem, annak a megszokása, annak a rutinja, az, ami bennünket általában megnehezíti, megkeseríti az életünket, mert ő neki vannak ilyen gondolatai, hogy mert akkor az is úgy csinált, mert a múltkor is úgy volt, mert ennek is úgy volt az élete, mert a másiknál is ez történt, és ahelyett, hogy ezeket a gondolatokra azt mondanánk, hogy oké, ez ott volt, ez nem most történik, most én magammal törődöm, és nem ezzel, ehelyett szoktunk nekiállni, és agyalni, és rágódni, és akkor így a saját életünket nehezítjük meg, és jó lenne, hogyha megengednénk a másik személynek is azt, hogy fejlődjön, mert ugye az előbb elmondtam, hogy bizony neki nagyon nehéz a teher. Na lássuk, hogyan alakul a lelkitársi kapcsolat következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg. Mit tudhatunk meg erről a kapcsolatnak az alakulásáról? Megmaradna a vágy és a remény, a hűség, a kitartás, persze a szomorúság is, viszont a titkolózás is. Na nézzük a tolvajt.
illetve az elfojtás, hogy a múlt örömeit nem merünk arra figyelni. Na például ez is ennek az egónak, az intelligenciának, a nagybetűs intelligenciának a trükkje, hogy, hogy jaj, nem gondolok arra, hogy milyen jó volt a múltkor, mert akkor csak a fájdalom jut eszembe róla. Hát fordítva csináljuk, tehát hogy azért gondolok rá, mert hogy megkaptam ezt a lehetőséget, hogy én boldog lehettem. Lehet, hogy nem soká, de mégiscsak megadatott. És itt én például biztos, hogy fordítva éltem meg, ugyanilyen módon nagyon sokáig az életet, és itt az lenne a jó, hogyha erre ráébrednénk, hogy örüljünk annak, hogy megadatott az a jó, amit itt is mutatnak, hogy mind lelkileg, mind a hétköznapok szintjén nagyon jó volt a múltban, és ne sírassuk azt, hogy de már nincsen meg, hát ki tudja lesz-e, hanem fordítva, hogy örüljünk, hogy volt. És hogy lesz-e, azt meg bízzuk a Jóistenre, bízzuk az univerzumra, majd ő eldönti, hogy hoz-e az életünkbe, és pontosan annyi úgy dönti el, ahogy mi azt megérdemeljük, vagy az szerintük a jó, és hogyha ezt mi felülbíráljuk, hogy én akarom eldönteni, akkor a Jóistennél többre tartjuk magunkat, ezt mindig érdemes tudni hozzá, hogy amikor mi felülbíráljuk, hogy de én most akarom, és nem akkor, amikor ők hozza az élet, akkor olyankor mi mindig eljátszuk azt, amiért kiüzettek bennünket a paradicsomból. Mert ezért akkor is ez a gőg volt az emberben, Ádámban és Évában, és így minden nap újra érjük, és ezt kellene megtanulnunk, hogy fogadjuk el, hogyha azt mondja a teremtő, hogy ahhoz a két fának a gyümölcséhez, ahhoz az almákhoz ne nyúljál, akkor nem nyúlunk. És ha mi mégis szeretnénk, mert akarjuk ezt a régiót vissza akarjuk adni, de azt mondja a teremtő, hogy nem, akkor nem. És itt, bár itt van a jó, mert látjuk, hogy a kapcsolatban itt van a vágy, a remény, a kitartás, és nem arra fókuszálunk, pedig az 3 szuper jó, itt meg csak 2, tudjátok, van az 5 kelyhely, az a kelyhekötöse is a taróban, ott is a 3 kiborultra fókuszál, és nem a 2 jóra, itt pedig 3 jó van, és mégsem arra fókuszálunk, hanem erre a 2-re, úgyhogy ez lenne a jó, hogyha a jövő elkövetkezendő 1-2 hétben arra, és akkor hát, ha be tudjuk magunknak hozni ezt a jót is, de még megnézzük itt a reményt. De ehhez úgy mutatják a lapok, ehhez viszont a gondolkodásunkat át kell állítani. Tulajdonképpen azt, amit az előbb elmondtam, hogy ne féljünk attól, hogy mit hoz az élet, ne féljünk, hogy attól, hogy mit ad az ég nekünk, és hogy miről kell lemondani, milyen hozott hitrendszerünkről. Bízunk abban, és legyen bennünk ez a remény, mert hogy ez jót fog hozni. És mivel ez az utolsó lap, amit most kértem, meg itt is egyébként is, amit kijöttek ezért, én nagyon bizakodó vagyok e tekintetben, hogy tényleg jól fog lenni. Lehet, hogy nem 1 hét múlva hétvégére, hanem kicsit odébb, de mert a reménylapja az egy kicsit hosszabb távot mutat, de azért ennek majd lesz pozitív hozadéka, csak legyen bennünk ez a hit, ez a bizalom. Köszönöm, hogy itt vagytok, én bennem itt van a hit, hogy ezért csinálom a videót, hogy itt vagytok és megnézitek, és remélem, hogy itt is vagytok és nézitek, és köszönöm a lájkot, a kommentet, a feliratkozást, ha még nem vagytok feliratkozva, és hogyha úgy gondoljátok, hogy nézzünk nektek személyes kirakást, azt akkor kérlek írjatok a leírásban található elérhetőségre, ott tudunk egyeztetni,
és köszönöm még egyszer, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!